Gratulálok először is a Móricz játék középiskolás fordulója győztesének. A neved? Széles Bence Dávid. Honnan jöttél? Melyik iskolába jársz? A Fehérgyarmati Deák Ferenc gimnáziumból jöttem. Honnan hallottál erről a játékról? A könyvtáros tanárnőm szólt nekem, hogy részt lehet venni egy ilyen versenyen, és az osztályunkból 4-en töltöttük ki ezeket naponta. És ő a szárnyai alá vett benneteket, segített, támogatott azért? Igen, ő szolgáltatta nekünk azt a könyvet, amelyben egy-két olyan válaszra, amire nem tudtunk válaszolni, megtalálhattuk a válaszokat, úgyhogy ezt nagyon szépen köszönöm neki. Előre esetleg átlapoztátok, készültetek Móriczból? Igen, a második nap után már úgy gondoltuk, hogy így könnyebb lenne, hogyha átolvasnánk az életéről készült könyvet. Annál is inkább fontos volt ez neked, mert egy 8 osztályos gimnáziumba jársz, tehát tulajdonképpen 7-es vagy. Igen. És megbeszéltük, hogy még Móriczal nem foglalkoztatok iskolai tananyagként, de milyen jó lesz, hogy te ennyi mindent tudsz már róla. Ez így van, igen, és nagyon örülök, hogy egy ilyen nyeremény mellett tudással is gazdagodtam Móricz Zsigmondról, mert ezeknek a felét sem tudtam róla. Csak a kérdések alatt szembesültem, hogy ez az ő műve, meg hogy ő az ő felesége volt, stb. A Hétkrajcáról hallottál már például, azt esetleg alsó tagozatban is olvashattátok? Sajnos nem, mi nem igazán vettünk ilyen műveket tőle, de a közeljövőben szeretném elolvasni. Hajrá, mik lesz a hosszú téli szünet? Remélem, hogy sok Móriczot fogsz majd olvasgatni, legalábbis a novellát. Hát igen, majd el szeretném olvasni, mivel nagyon jó írónak tartom. Melyik volt számodra, Bence, a legnehezebb kérdés? Számomra az volt az egyik legnehezebb kérdés, hogy melyik műve jelent meg a nyugatban, mármint hogy melyik leghamarabb. Tehát ez okozott némi problémát a megoldásnál. És mi volt az, amit úgy rögtön tudtál? Hát például, hogy hol született. Az ott viszonylag közel van hozzátok, esetleg kirándultatok arra az osztályon? Igen, még talán 4. osztályos koromban vitt arra az utunk, mivel az irodalomtanár volt akkor az osztályfőnökünk, és ő szeretett volna minket elvinni ilyen nagy embereknek a szülőhelyére, ami a városunk közelébe található. 9-en oldottátok meg 100%-osan ezt a feladatot. Buzdít ez majd az irodalom szeretetére, vagy újabb irodalmi játékokra? Természetesen igen. A barátaimmal igen szeretjük az irodalmat, ezért is nem okozott problémát az, hogy minden nap leüljünk és kitöltsük ezeket a kérdéseket. Úgyhogy remélem, hogy a közeljövőben még lesznek ilyen játékok. Reggel ezzel kezdtétek a napot, vagy a tanítás után rögtön rohantatok le a könyvtárba? Hát volt, amikor a hosszú szünetekben szaladtunk le, volt, amikor otthon készítettem el, és volt, amikor csak úgy délután visszamentem és megoldottam. Az iskolában az osztálytársaid, a diáktársaid tudják-e, hogy te nyertél, te vagy a győztes? Ők tájékoztattak arról, hogy én vagyok a győztes, mivel én nem igazán követtem nyomon, igazából elfelejtettem szombaton megnézni. Úgyhogy az egyik osztálytársam szólt, aki szintén játszott ezen a versenyen, hogy én nyertem meg. Úgyhogy utána Mit is nyertél, ezt ne feledjük. A tabletet. És utána az első dolgom az volt, hogy leszaladtam a könyvtárba, megnéztem az e-mailt és a honlapon a kiírást, és akkor szembesültem a ténnyel, hogy tényleg igenis én nyertem meg, és ennek nagyon-nagyon örülök, hogy én lehettem az a közel 100 emberből, aki 100%-os megoldást nyújtott, és meg is nyerhette ezt a tabletet. Akkor olvasgasd a www.moriczszínház.hu honlapot, sok minden érdekes információt találsz ott, még a kedvenc olvasmányodat áruld el. Szoktam olvasni a Gyűrűk urát, az nagyon megfogja a fantáziámat, és az Egri csillagok kötötte még le az olvasói figyelmemet. Kívánom, Bence, hogy a szerencse az végigkísérjen életeden, irodalombarát és színház szerető felnőtt váljon belőled. Nagyon szépen köszönöm. További sok sikert kívánok, és gratulálunk akkor ismét a nyereményhez. Nagyon szépen köszönöm.